Papírsárkány zenei pavilon egy különleges, a panelházak elemeit felhasználó közösségi tér, mely a városi élet és a természet harmóniáját hirdeti. A pavilon formavilága és anyaghasználata a környező panelházak modern, geometrikus tömbjére építkezik, miközben a játékos, könnyed formák és a légies dizájn a papírsárkányok mozgását idézik, mintha a szélben repkednének. A dombok a park identitásának fontos elemei, ezért az eredeti helyükön hagytuk őket. Formavilágukhoz igazodva organikus zöld felületeket és járdákat alakítottunk ki, melyek oldják a panelházak merev geometriáját. A játékos papírsárkány motívum a park több elemében is visszaköszön, ilyen például az ide tervezett lámpaoszlop vagy az ivókút is. Mivel a pavilon az év nagy részében játszótérként működik, tetőszerkezetében a sárkányrepülő nosztalgikus szimbolikáját idézi, visszahozva a szülők gyermekkori emlékeit, miközben a gyerekek számára is barátságos látványt nyújt. A pavilon és környezete egyszerű, egységes elemekből áll, melyek elhelyezésüktől függően játékos funkciókat látnak el, és változatos, érdekes vizuális élményt nyújtanak.